Kicsim? Jó, rendben, összeszedem magam, és már is megyek. Csók! Szia! Szóval, szabad vagy? Nos, ez egy hosszú és bonyolult történet. Rengeteg időm van meghallgatni. Nem az a baj, édes, hanem az, hogy neked túl bonyolult. Szóval együtt vagyok egy lánnyal, de tudod, már rég nem az igazi. Nem tudom megmondani pontosan, mi a baj, de valahogy úgy érzem, hogy ez nem működik. És hát már az ágyban sem az igazi. De gondolom nem veled van a baj. Velem nincs semmi gond, azt elhiheted. Jézusom, srácok, mindjárt összeszégyellem magam. Nem vagy te olyan típus. És te? Szerintem Az maradjon az én titkom. imádom felderíteni a lányok titkait. Az én titkaimat ki kell érdemelni. Azon leszek elhihetem. Nóri, te vagy az? Saci, szia! 1000 éve minden oké? Persze. Illetve nem igazán. Tudod, ma összevesztünk a barátommal, és szerintem szakítani fogunk. Nem mondod, mi is összevesztünk, de én nem akarok szakítani. Nekem muszáj lesz. Már elég régóta készülök rá. Tudod, nekem van valaki más. Ki tetszik? Hát azért annál egy kicsit több. Ne haragudj. Hello? Szia, Cica, hol vagy? Trapézban. Épp most találkoztam az egyik barátnőmmel. Szuper, nincs kedved jönni Krónra? Itt vagyok az egyik haverommal meg a barátnőjével. Hozhatod a barátnőt? Édes hármas szeretnél? 3-ast. 4-es vagy 5-ös legalább. Rendben, mindjárt indulok. Várlak. Most hívott az a bizonyos srác, hogy menjünk romkoncertre. Nincs kedved velünk jönni? Nem, meg kell várnom a barátomat. Biztos? Szerintem jót tenne neked. Biztos. Hát, akkor örültem. Szia! Jó estét! A Rock Togonhoz legyen szíves. Szia, kicsim. Már úton vagyok, mindjárt ott vagyok. Hol? Hát a trapézban, hogy megbeszéltük. Velem biztos nem. Oké, vicces vagy. Szóval mindjárt ott vagyok. Figyelj, én nem viccelek, de te velem ilyet biztosan nem beszéltél. De akkor Ha mégis. ki? Azt én honnan tudjam? Te ittál, vagy mi van veled? Dehogy ittam, azt hittem, te ittál. Oké, akkor szerintem ezt most hagyjuk. Figyelj rám, beszélnünk kell. Rögtön ott vagyok, és akkor beszélünk. De én most nem szeretnék veled találkozni. De miért nem? Úgy érzem, hogy nagyon nincs értelme ennek a dolognak kettőnk között. Belefáradtam. Pont ezért kéne beszélnünk. De nincs miről. Van valaki. Úgy érted? Te is tudod, hogy nem működik. Nincs értelme. Ne. Sajnálom. Nem így akartam, egyszerűen csak megtörtént. Megtörtént a faszom az. Felvenni. Változtatna valami? Nem hinném. Na, ki van itt? Hát remélem, hogy nem az anyám. Miért mi bejön az anyáddal? Semmi. De neked valahogy most jobban örülök.
Na, ha már ilyen szépen összejöttünk, akár indulhatnánk is, nem? Én benne vagyok. Neked van kedved maradni? Hát én csak miattad jöttem. Akkor induljunk. Különös vízre evezni. Egy sört kérnék szépen. Minden nő kurva. Ugye, hogy mondják. Ne búsulj, barátom. Figyelj rám. Ez vagy itt te. Ezek a csajok. Megtöltesz egyet. Az jó. Ha megtöltesz még egyet, az még jó. De másoknak is adsz. Hát nem vagy egy irigy geci. Neked jött másik, ne aggódjál. De ne legyél telhetetlen. És egyből csak egyszer így áll. És ha kiürült, akkor ne szomorkodj. Figyelj, neked nincs okod a búslakodásra. Na jó, egy kicsi azért van, de nem sok. A szarban után holnap punciba fogsz. A te keserves tragédiád, azt tudod micsoda? Semmi. Nulla. Zéro, barátom. Hát nézzél már körül. Ha én elmesélném neked azokat a történeteket, amiket én itt hallok, sírba fakadnál, barátom! Felnőtt emberek zokognak a vállamon, nap mint nap, barátocskám! Bejönnek ide, kikérik a piájukat, és nyomják nekem órákon keresztül a semmit mondó történeteiket. Azzal a szar semmit mondó történetekkel traktálnak engem. Csak beszélnek, bazd meg! Be nem fognák a pofájukat egy pillanatra sem. Hát szükségem van nekem erre, mit gondolsz? Mi? Hát szükségem van nekem erre, barátom. Nincs szükségem, és neked se lenne rá szükséged. Hát van nekem egy életem. Bemehetnék én is egy kocsmába rinyálni, az a kocsmáros meg elmenne egy másik kocsmába, s ott rinyálna, az a kocsmáros meg egy másikba. Hát mit gondolsz? Mi következne ebből, mondd meg nekem? Merev részek kocsmárosok rinyálnának egymásnak, bazd meg. Tétig állnának a rinyálásban. Az emberiség meg kipusztulna szép lassan körülöttük. A nőink ülnének otthon az elsötétített szobákban. Mi meg panaszkodnánk egymáson a szaros, mocskos utcákon. Ne rinyáljál! Utálom, ha egy férfi rinyál. Hányok tőle? Ne rinyáljál, barátom! Mert lehánylak, bazd meg! Kérsz még egyet? Jó. Azt hiszem, nekem most mennem kell. Akkor menjél, szavasz. Örülök, hogy találkoztunk. Jegyezd meg, amit mondtam. Egy igazi férfi nem rinyál. Megjegyeztem. Rendben, szavasz. Köszönöm. Nincs mit. Viszlát. Viszlát. Hát felbaszta az agyamat.